De mondjuk neked ez pont ellenség, ez a fényerő. Miért? Hát miért? Atmót, amikor össze kell rakni. Ja, hát annak persze nem jó, de hát most nincs így. Hát oké. Okay. De erre az asztalra is össze lehet rakni, nem? Össze atmót. Lehetne? Hát van egy ilyen régebbi verzió, amit asztalokra lehet rakni, ezzel össze lehet, de szerintem kicsi. Ja, ez kicsi? A 80 centiset vetít így meg 120-at. Szerintem ez ilyen 50-60? Nem tudom. Aha. 80-szor 120, nekem nem tűnt olyan nagynak. Uh-huh. Na, olyan nagy az amúgy. Meg az ilyen eléggé mobil cucc, nem? Hát ami ez a fotón volt, az annyira nem. Nem, arra gondolok, hogy az e-foton mondtál valami sztorit, hogy mentél ki Amerikába demózni, ja, és hogy írtad a tutoriált a repülőn, vagy ja, mi igen, volt? Igen. Olyan volt. És ez mennyire gyakori, hogy úgy dolgozik az ember, hogy ül a repülőm, hogy a buszon a vonaton is írja a kódot. Ez vészmegoldás, vagy ez ilyen a workflow része? Hát szerintem lehet mondani, hogy a workflow része is, de vészmegoldás. Hát figyelj, az volt, hogy rájöttem arra, hogy én azt szeretném, hogy ez az Atmó ki legyen rakva egy olyan helyre, ahova nem kell mellé ember, hanem az emberek maguktól önnek játszani, akkor oda kell tutoriál. És így az így megvolt bennem, hogy most nem volt rá 100% esély, hogy ez tényleg ki is kerül egy ilyen helyre, de hogyha már megvan a pici esély, akkor már legyen már valami tutoriál. Úgyhogy, és ez valahogy így ott kapcsoltam, hogy most megyek ki, basszus, és nincs tutoriál, úgyhogy valamit csinálni kell. Mit de... nehezebb, a magát az Atmót kódolni, vagy tutoriált kitalálni az egészhez? Hát eddig azt hittem, hogy az Atmót kódolni, de aztán most kiderült, hogy a tutoriál az baromi nehéz. Na, kedves nézők, akik nem tudnák, Zsiga Bálinttal beszélgetünk, és többször találkoztam már a projekteddel, aminek a neve az Atmó. Van már Insta profilod is, úgyhogy ezt majd így letesszük a aha, videó alá linkbe. És ez egy félig analóg, de félig digitális társasjáték. Hogyha neked kéne bemutatni az Atmót, akkor te mit mondanál? Mert ezt most én mondtam, hogy félig analóg, félig társasjáték, passzom a labdát. Ja, úgy szoktam mondani, hogy ez egy újfajta játékkonzol, amit alapvetően kontrollerek helyett, meg billentyűzetegér helyett fizikális komponensekkel irányítasz, olyanokkal, mint amiket a társasjátékban is megtalálsz, dobókockákkal, különböző tokenekkel, amiket az asztal felett elhelyezkedő kis modul igazából detektálni tud az asztalon, meg követni tud, és egy projektor vetíti le az asztalra a játéknak a tábláját, ami ugye dinamikusan változni tud menet közben, és így egy ilyen kivetített, kiterjesztett valósággal tudsz játszani. Ehhez pedig hozzátartoznak különböző hangulatfények, amiket a játék még csinál a szobában, plusz a hangeffektek. Ja, van hangulatfény? Van hangulatfény. Én erről lemaradtam. Az e-foton ez nem annyira látszott, mert elég világos. Nagyon világos volt, igen. De, hogy egy jó szenárióban ez az egyetlen fényforrás a szobában, és akkor itt tök jól be is tudja azt világítani. Tehát, hogy akkor mondjuk azt a nézőknek, hallgatóknak, hogy tehát van egy ilyen rendszer, egy asztal, meg egy ilyen, nyilván egy kis tartó, fönt az a, mit mondtál, modul? Mert legyen modul. Modul, igen, amiben aha, van valami számítási egység, vagy nem tudom, vagy kamera, vagy akármi. Aha. Tehát fut rajta a szoftver, amit aha, te és ugye egy társad van, igen, ketten csináljátok, az ő neve. Bálint Gábor. Bálint Gábor, szuper, tehát ketten csináljátok az Atmót. Van fönt az egység, kiválasztod a kívánt játékot, és az levetíti neked rögtön a kvázi terepasztalt, a játékasztalt, és akkor ez tud dinamikusan változni, aha, ahogy folyik a játék annak függvényében, és akkor az adja a fényt, ami az asztalra vetül, meg akkor van ez a, minek nevezzük, környezetvilágítás? Van környezetvilágítás, igen, így a tetején. Aha, na én ezt azért aha, nem tapasztaltam eddig szerintem, mert általában, amikor ilyen rendezvényeken uh-huh, összefutottunk, akkor azért óvatosan fogalmazva se voltak ideálisak a körülmények. Nem. Igen, általában világos volt, ennek meg egy sötétebb környezet kell. Ezért nem láthattad valószínűleg. De az elképzelés az volt, hogy igen, ez bevilágítja a teret. És ezt mire tervezitek? Tehát egy otthoni felhasználás, vagy játéktermi felhasználás, vagy bármi, mi volt a fejedben, vagy a fejetekben akkor, hogy amikor azon gondolkoztatok, hogy hát kéne csinálni egy újfajta társasjátékot? Ja. Hát a fejünkben alapvetően
az volt, hogy engem baromira érdekelt az, hogy van kiterjesztett valóság, van virtuális valóság, viszont általában mind a kettőben az van, hogy teljesen virtuális dolgokat látsz, és nem tudsz hozzájuk érni, és engem baromira érdekelt az, hogy hogyan tudom a fizikálisat kombinálni a digitálissal. És valahogy úgy alakultak a dolgok, hogy én el is kezdtem valami ilyesmivel foglalkozni, és jött az, hogy hát a társasjátékok baromi jók, baromi népszerűek kezdenek újra lenni, nagyon sok nagyon jó új társasjáték jön ki, amik tök tematikusak, tök izgalmasak, és hát ott van benne a fizikális komponensek, amivel tök jól el tud mindenki játszani, van egy téma, amiben mindenki el tud mélyülni, van egy adag szabály, ami úgy megadja így a beszélgetés témáját, meg gondolkodás menetét, úgyhogy az emberek kb. Azt mondtuk mi mindig a Gáborral, hogy egy ilyen láthatatlan buborékba kerülnek, egy kis világba, ahol eljátszanak. És mi igazából arra gondoltunk, hogy miért ne lehetne ezt a buborékot kicsit láthatóbbá tenni, és erre jött az Atmo, és hogy baromi jó lenne, hogyha tényleg azokat a komponenseket fel lehetne ruházni digitális képességekkel, mint hogy nem tudom, egy kocka lehet egy dinamit, ami fel tud robbanni, hogyha úgy adódik. És akkor ezt láthatod az asztalon, ahogy ég a kanóca, szikrázik, a hangulatfények is szikráznak egy kicsit, és a hangját is hallod, ahogy szikrázik. Wow, ennyi mindenről lemaradtam idézőjelesen, bárhányszor kipróbáltam, vagy játszottam a játékkal, mert tényleg a körülmények nem voltak az igaziak. Ilyen van hasonló? Találkoztatok hasonlóval? Vagy sikerült valami egyedibe belenyúlni? Mert én az Atmon kívül nem nagyon láttam még ilyesfajta társasjátékot. Teljesen ugyanilyennel nem találkoztunk. Olyan van, aki konzumer irányban próbálkozik azzal, ezt a kérdésedet egyébként az előbb nem válaszoltam meg, hogy konzumer vagy nem konzumer, de majd igen, biztos visszatérünk. Szóval van olyan, aki konzumer irányban próbálkozik azzal, hogy egy ilyen tablet-szerű valamit csinál, mi egy asztal méretű tablet, de még mindig kisebb, mint mondjuk az Atmónak így az asztal felülete. És ők inkább arra fókuszálnak, hogy ilyen telefon, tablet-szerű érintéses módszerrel irányítsák a játékokat. Tehát igazából akkor nem... Akkor egy nagy tabletet kell elképzelni, amin ugyanúgy így tapizol, meg koppintasz, meg stb. Annyi kiegészítés, hogy azért, hogyha nagyon akarsz, akkor használhatsz különböző fizikális komponenseket, de ahogy én eddig láttam a demóiból, nem ez a fókusz. Szóval uh-huh. Inkább az ilyen kisgyerekjátékoknál van az, hogy van egy, nem tudom, egy kis űrhajó vagy rakéta, amire valamilyen RFID csiprával rakva, és akkor azzal lehet játszani, hogyha felemeled, akkor jön a tűz a képernyő, mint hogyha felszállna. Uh-huh. De hogy komolyabb játékoknál nem láttam ilyen fizikális komponenseket. Na, ez lesz egyébként közben, ezt már lehet, hogy a nézők, hallgatók megszokták, hogy valamikor hangos lesz a légkond, és akkor inkább kikapcsolom, aztán ha majd meleg lesz, akkor visszakapcsolom. Szóval, konzumer ötlet ez, vagy inkább nem tudom, rendezvények, nagyon-nagyon úgy indult, hogy mi tényleg egy új konzolt akarunk, ami egy alternatíva lehet a PlayStation vagy az Xbox helyett, vagy mellette valami más, amivel eljátszol. Mert pont, hogy egy olyan dolog, hogy egy asztal köré több ember le tud ülni, és együtt tud játszani. Akár kortól függetlenül, akár lehet, hogy a szülők újra az asztalhoz tudják csábítani a gyerekeket, akik teljesen rá vannak cuppanva a tévére, meg a videójátékokra. És emellé akartunk valami alternatívát, meg persze kielni a saját dolgainkat, hogy ez mennyire király dolog. Csak nyilván, ahogy ezt elkezdtük építgetni, tervezgetni, csinálgatni, hát rájöttünk, hogy ez hát nem biztos, hogy olyan olcsón meg lehet ezt oldani, hogy ebből tényleg egy nagy számban legyártott és eladott termék legyen, amiket otthonokban lehet használni. Úgyhogy igazából most keressük ezt a product market fitet, hogy ez hova lenne jó és hol tudna jól működni. Úgyhogy most pont azokat nézegetjük, hogy újra nyílnak ezek az arcade-ek, amiket bárokkal kombinálnak, szóval inni lehet, játszani lehet, kiszabaduló szobák vannak mellettük, és hogy ezeket a helyeket megcélozni, és ezekre a helyekre rakni Atmókat. Én azt vettem észre, hogy ha ez ki van állítva egy bármilyen térben, akár azt hiszem szimpóziumon is volt már, ugye? Szimpóziumon talán nem. Vagy szimpóziumon nem, de hogy valahol... TC-házban többször is láttam, igen, akkor ugye volt EFOT-on is. Aha. Most azon gondolkozom, hogy legyél te is informatikuson, volt-e Atmo kiállítva. De lényeg az, hogy akárhányszor ki volt állítva, akkor mindig egy népszerű pontja volt
a rendezvénytérnek, és képzeld el, hogy volt már itt egy kedves barátom, mint vendég, Lente Viktor hangmérnök, és remélem, hogy jól emlékszem, hogy ő írt nekem, aha, hogy figyelj már, milyen menő dolgot találtam. És akkor linkelte az Atmót. Igen. Én meg annyit tudtam neki válaszolni, hogy ja, hát egy, ezt ismerem, kettő, ismerem a Bálintot, aha, is, akik csinálják. Na, hú, hát ez tök menő, mert valahol volt valami rendezvényen, és most felnőtt emberekről beszélünk, ugye e-foton is azért 18-20-22, és meglátják, megtetszik nekik, és akkor eltöltenek simán egy 20-30 percet. Szóval mondtad, hogy lehet, hogy a szülők le tudják ültetni a gyerekeket, de nekem inkább az ugrott be, hogy inkább ez a 20-as, 30-as generációnak, aha, lehet valami buliindító, vagy ez a péntekesti összejövetelben a fix program, hogy ne csak az legyen, hogy moziba megyünk, vagy alapozunk, és akkor nem tudom, nem csinálunk semmit, hanem akkor lehet játszani. Ezért gondoltam megkérdezni, hogy ezt otthon mennyire lehet alkalmazni, de közben igen, én nem vagyok ilyen gazdasági szakember, ki kell számolni, igen, hogy mennyiért lehet megcsinálni, meg ugye akkor jön az a rész is, hogy helyesen tudják-e telepíteni otthon, vagy nem. Ja, persze. Jön a visszajelzés, lehet, hogy ez nem működik, az nem működik, holott lehet, hogy nem jól van beállítva. Na mindegy. Amire nagyon kíváncsi vagyok, az az, hogy amikor, azt hiszem, te vagy talán a legeslegelső olyan programozó vendég, aki tényleg a programozásban is van benne, és dolgozik, szóval ősidők óta kérdésem, milyen az, amikor egy nem létező program első kódsorát elkezded írni? Ez hogy néz ki? Hát figyelj, amúgy ez egy baromi jó érzés, megmondom miért. Azért, mert szóval én sem abból az irányból jövök, nem ezt tanultam az iskolában, hogy hogyan kell programozni. Hát mit tanultam? Én villamosmérnök voltam. Uh-huh. Ott volt egy kis programozás, de nagyon nem az, hogy mi most akkor itt leülünk és valami komolyat csinálunk, hanem úgy az alapokat megnéztük, mikrokontrollereket programoztunk, hogy villanjanak fel a ledek, legyen kommunikáció két mikrokontroller között, ilyesmiken viszonylag egyszerű dolgokat. És akkor MSC-t pedig külföldön csináltam, ott az volt a szakomnak a neve, hogy Human Computer Interaction and Design. És akkor ott mindenféle experimentális interfészeket próbálgattunk, terveztünk, csináltunk, ugye használhatóságot mértünk, arra tanultunk metodológiákat, hogy hogyan nézzük meg, hogy mennyire jól működik valami, mennyire zavaró feature-ök vannak benne. És ott kezdődött el az, hogy igazából azért tetszett baromira ez a szak, mert hogy meg kellett nézni azt, hogy az embereknek mire van szüksége, vagy mi tetszene nekik, ki kellett találni valamit, utána prototípust kellett csinálni, ezt ki kellett próbálni, megnézni, hogy mennyire működik az, amit elképzeltél. És nekem baromira tetszett ez, hogy itt egy egész folyamatot végig lehet vezetni, és utána meglátod, kapsz feedbacket is. Viszont ugye ahhoz, hogy a prototípusokat meg tudjuk csinálni minél jobban, ahhoz valamennyire kellett tudni megvalósítani különböző digitális termékeket. És ehhez kellett valami programozás. Ami viszont nekem baromira tetszett, mert igazából a villamosmérnökként is nagyon érdekelt az, hogy programozzam a különböző kütyüket, hogyha gyakorlatom nem is volt benne annyira. Na és ugye ez mindig úgy nézett ki, hogy még nem tudsz annyira programozni, addig így fogsz ilyen létező projekteket, amik hasonlóak ahhoz, mint amit te meg akarsz csinálni, és így elkezded átváltoztatni, úgy az egészet átírni, hogy hasonlítson jobban inkább a tiedre. Úgyhogy ez, amit kérdezel, hogy megírni az első sorát valaminek a semmiből, ott nagyon sokára jutottam el, hogy tényleg az legyen, hogy egy üres dokumentumot megnyitok, és elkezdem írni a saját dolgomat. Úgyhogy amikor már idáig eljutottam, az baromi jó érzés. Hogy nem csak itt copy-paste-elgetem a részeket, igen, amiket, igen, tudom, hogy működnek. Igen. Na erre még visszatérünk, aha, de én például nem tudtam, hogy te külföldön MSC-ztél. Erről most muszáj mesélned, aha, mert nekem nincs tapasztalatom abban, hogy milyen külföldön egyetemre járni. Volt már néhány vendég, aki vagy keresztfél évet, vagy Erasmusos fél évet volt kint, vagy aki teljesen külföldön végezte a tanulmányait. Nálad ez hogy nézett ki? Hova mentél? És hogy mit tapasztaltál? Nagyon kíváncsi vagyok. Én egy ilyen double degree programra mentem, meg az volt a lényeg, hogy az egyik évet egy ország egy városában csinálom, a másik évet meg egy teljesen másik ország másik városában. Ez nagyon jó hangzik. Másik egyetemen. Olyan szempontból volt nagyon pozitív, hogy ugye megismerkedhettél két várossal, két egyetemmel, különböző emberekkel, ami nagyon jó volt. Olyan szempontból volt talán kicsit negatív, hogy
nyilván egy év az nem olyan sok, hogy ilyen szorosabb kapcsolatot építs ki, akár emberekkel, akár tanárokkal a tudományterén, és az eredet kicsit gyengébb volt. De összességében nagyon-nagyon örülök, hogy ezt választottam, és ide mentem. Én Helsinki-ben voltam első évben az Aalto Egyetemen, és második évben pedig Stockholmon a KTH nevű egyetemen. Viszont Stockholmban nem is maradtam egy évet, mert fél év után elutaztam Eindhovenbe, Hollandiába, ahol a Philips Kutatóintézeténél csináltam a gyakorlatomat, ahonnan egyébként azt is mondhatjuk, hogy végül is az ATMO elindult. Rögtön a szakdolgozatomban azzal foglalkoztam, hogy különböző tematikus megvilágítások, interaktív fények milyen hatással lehetnek a társasjátékozás élményére. Wow, várjál, hát azért a Philipsnél jobb terület nem nagyon lehet, vagy jobb cég nem nagyon lehet ennek a kutatására. Igen, hát ők igen. Ilyen okos izzúkat csinálnak, hát folyamatosan a világításban eléggé ott vannak. Igen. De az előbb volt a Philips, mint az ötlet. Szóval inkább onnan jött. Alapvetően az volt így a meglátás, hogy az a részleg, ahova kerültem, azzal foglalkozott, hogy vannak ezek az okos izzók, amiről te is beszélsz, és hogy tök jó, hogy az emberek használják pár dologra, nyilván vannak a nagyon durva arcok, akik kitalálják, hogy lehet őket programozni, mit lehet velük csinálni, de hogy azért a nagy átlag az van egy-két setup, és akkor beállítja. Igen, nyomom az appot a telefonomon is. Meguntad, meg nincs hozzá türelmed. És akkor ők azon gondolkoznak, hogy hogyan lehetne ezeket valamire használni, ami kicsit túlmutat azon, mint hogy megvilágítás. És akkor itt jött pont ez az ötlet, amiről az elején elkezdtem beszélni, hogy VR, AR, de nem tapintható, és hogy akkor a társasjáték az tök jó lenne, hogyha valahogy ki lehetne egészíteni az egészet. És akkor igazából ott terveztem egy ilyen, azt hiszem, hogy 9 vagy 11 lámpás setupot, ahol a Bang, kockás Banghez csináltam fényefekteket. És nagyon mókás volt, mert ugye ide is egy prototípus kellett csinálni, kipróbáljuk, hogy hogy működik. Nyilván itt nem volt lefejlesztve az, hogy én most lássam, hogy mit dobnak a kockával, milyen szerepet játszanak a játékban, minden mi történik, hány életük van, hanem csináltam telefonra egy ilyen távirányítószerű appet, ahol különböző események be voltak írva, hogy ez az ember dobott 3 dinamitot, úgyhogy fel kell robbanni, úgyhogy megnyomtam azt a gombot, mikor valaki azt dobta így az asztal alatt. És akkor a fényekben ilyen robbanás effekt történt, meg nem tudom. Akkor beleraktam ilyen új szabályokat, hogy van éjszaka, meg nappal. És éjszaka elmegy mindenki kirabolni a bankot, és akkor meg kellett oldani a sötétben, mert ugye lekapcsolt minden lámpa, tök sötét lett, egy olyan feladatot, amihez tök jó lett volna, ha tudnak látni, de nem láttak, úgyhogy ki kellett tapintgatni bizonyos dolgokat ahhoz, hogy ki tudják nyitni a széfet, és ki tudják rabolni. És akkor mielőtt feljön a nap, az be kell fejezni, mert különben elkapja őket a rendőrség. És akkor, hogyha felkapcsoltak a lámpák, és valakinek a kezében még ott volt valami, aminek nem kellett volna, akkor ő ugye kapott valami, azt hiszem életet veszített. Aha. Úgyhogy ilyenekkel kísérletezgettem, hogy kicsit túlmutatva igazából az, hogy szerencsefaktor, meg stratégia, kis ügyességet is belevinni a társasjátékokba, meg tematikát a fények segítségével. Ezt amúgy milyen szemmel nézték a Philipsnél? Nagyon tetszett nekik. Ugye én nagyon sokáig időztem azzal, hogy kitaláljam, hogy pontosan mi is lesz ez az egész. Én nagyon kutattam, nagyon szerettem volna, vagy nagyon érdekes, nagyon jót csinálni. És szerintem már nagyon aggódtak, hogy lehet, hogy ebből nem lesz semmi. És akkor tudod, így hirtelen már éreztem, hogy már nagyon időhiány van, előálltam az ötlettel, ez lesz, így lesz, kitaláltam szerintem egy vagy két nap alatt mindent, hogy mi hogy legyen, és elkezdtem fejleszteni, ez 2 hét alatt meglett a fejlesztés, minden működött. És onnantól pedig teljesen odáig voltak, hogy ez mennyire király. Figyelj, ez csak elmesélve rohadt jó. Ez nagyon izgalmasnak hangzik, meg nagyon mókásnak. És akkor itt most egy picit kanyarodjunk vissza az ATMO-ra, mert hogy, hát ugye az ATMO általában a demo társasjáték az űrhajós, igen. Hogy maximum 4-en, ugye? Maximum 4-en lehet játszani, ülnek az emberek így az asztal, mutatom a totált, itt 1, 2, 3, 4, a 4 sarkán, mindenkinek van 3 kockája, ami dob, az egy akció, és megvan, hogy milyen sorrendben tudja végrehajtani az űrhajó mozgását, befolyásoló akciókat, és akkor el kell jutni a fekete lyukig, vagy ki kell lőni a többieket, blablabla. Bla, bla. De. Na. Hát én voltam a legjobban meglepődve, mikor te mondtad, hogy ja, de amúgy van kockabeng is.
és már Atmóra is van kocka. Aha. Bang, és az például nagyon vicces volt, mikor megmutatta a demóma, hogy dobtunk, és ott volt a dinamit, és égett a kanóc. Igen. Meg hogy is van, hogy ugye a lövéseffektnél még talán ilyen hang is, vagy, hogy igen, valakit igen, eltalálsz. Igen, lövés hang, ilyen durranás, meg kis vérpacak. Vér, tényleg így ki. Meg amiről nyilván lemaradtál a fény miatt, itt az is történne, hogy mögötted megjelenik egy ilyen piros fényeffekt. Szóval először van egy sárga ilyen szikraszerű a lövésnél, aztán meg egy piros ilyen vér hátra. Uh-huh, uh-huh. Úgyhogy ezek meg jönnének be hozzá. Tehát, hogy csak azt akarom ezzel érzékeltetni, én, aki már láttam a program, nem programot, hogy a projektet, az Atmót, mint szoftver és hardver egyszerre, hogy igazából elég sok játéknak, elég sok játékot lehet így úgymond átvezetni az Atmóra. Én azt gondolom, hogy igen, vannak olyanok, aminél van értelme, és tök jól is működne. És nyilván mindegyiknél megvan az oka, hogy miért, mert valamelyiket kicsit tematikusabbá lehet tenni, jobban beleéri magát az ember, valamelyiket esetleg egy kicsit... Ugye a társasjátékokban gyakran vannak olyan tevékenységek, amik nem feltétlen adnak hozzá ahhoz, hogy ez fun legyen, ahhoz adnak hozzá, hogy működni tudjon. Bizonyos dolgok, amiket meg kell csinálni a fizikális kütyükkel ahhoz, hogy aztán élvezni lehessen a játékot. És ezeket a tevékenységeket ugye automatizálni lehetne akár az Atmóval, hogy tényleg azzal menjen el az idő, ami izgalmas és tök jó. Akkor, nem tudom, vannak azok a társasjátékok, ahol sokáig kell számolgatni azt, hogy ki nyert, mert sokáig számolgatjuk a pontokat, ugye ezt is igen. automatizálod alapvetően. És akkor van a másik vonulat, ahol nem már meglévő társasjátékokat nézel, hanem mondjuk digitális játékokat, ami tök jó, ami akár lehet egyébként társasjátéknak a telefonos verziója, amihez a mi szempontunkból baromi jó, mert már megvannak az aszettek, az animációk, minden, egy kicsit az interakciókat meg kell változtatni. És akkor van a harmadik vonulat, ami pedig az, hogy egy teljesen új játékot csinálsz, és kihasználod azokat az adottságokat, amivel az Atmó tud szolgálni. Például az, hogy tényleg a tábla meg tud változni. Mert hogy ez igazából nem igazán kivitelezhető a nyomtatott társasjátékoknál. Uh-huh. Itt ugye változhat minden. Ugye a komponenseknek a szerepe megváltozhat. Nem tudom, a kockádnak lehet élete. Megmondhatod azt, hogy ezzel hányszor guríthatsz csak, vagy hogyha valami történik, akkor az a kocka kiesik, és ezt te látnád, hogy ez a kocka ez veszít az életéből, vagy a szavatosságából. Szóval, hogy nagyon sok mindent meg tudsz benne változtatni, és látványossá tudsz tenni, amit egyébként nem tudnál társas játékokba. Akkor, hogyha egy felfedezős játékot csinálunk, ahol azt kell elképzelni, hogy nem tudom, egy erdőben megyünk az asztalon, akár megvannak a mezők, akár nincs, dobálhatunk a kockára, hogy hányat lépünk, és akkor így megyünk a bábúinkkal. Viszont, hogyha mindent felfedeztünk ezen a területen, amik egyébként olyanok is lehetnek, hogy egy videó elindul, hogyha valahova odalépek, szóval beszélgetek emberekkel, akkor beszállunk egy hajóba, ami egy folyón megy. És mikor mindenki beszállt a folyóba, akkor a hajó elindul. De hogy igazából a hajó az áll, csak ugye az erdő tűnik el, és átérünk egy másik területre, és azt is elkezdhetjük felfedezni. Szóval azt gondolom, hogy nagyon sok lehetőség van. Most ugye ott tartunk, hogy rövid, egyszerűen tanulható játékok vannak, mert ezekre az eseményekre... Hát a technológiai demo a lényeg. Igen, most, ugye? Igen, pontosan. Ne válaszolj olyanra, ami mondjuk vagy titkos, vagy éppen folyamatban, de hogy nem tudom, hogy adtok-e ki esetleg valami development kitet, vagy mutatjátok azt akár partnereknek, hogy mit tudom én, sziasztok, tudjuk, hogy ti társasjáték, analóg, rendes, kézzel fogható, hagyományos társasjáték fejlesztők vagytok, de itt van az Atmó, és mondjuk akkor tessék, itt van a specifikáció, mit lehet, hány tokent kezel, nem tudom, stb., hogy erre kitalálnátok-e valamit. Tehát vannak már folyamatban az Atmóra készülő játékok kifejezetten? Van developer kit, van a mostani dobókockák, az ugye annak annyi limitációja van, hogy az összes kocka ugyanúgy néz ki mi számunkra és az Atmó számára is. Ugye itt nem nagyon tudsz más szerepet adni a kockáknak, max annyit, hogy tényleg valahogy kicsiledezed az egészet, és meghatározol, nem tudom, hotspotokat az asztalon, hogyha ezzel itt dobsz, akkor az ezt jelenti, ha azzal itt dobsz, akkor az azt jelenti. Lesz egy új ilyen komponens csomag, amiben viszont már olyan kockák lesznek, aminek unique ID-ja lesz az összesnek. Szóval különböző kockák vannak, az Atmó tudja, hogy ezek különbözőek, bármire lehet őket használni, tudja, hogy melyik hol van, melyik honnan került, hová.
lesznek ilyen kis póker chipszerű tokenek, aminek ugye két oldala van, számodra egy üres valami, viszont az Atmo tud rá vetíteni. Szóval innentől ilyen, wow, ilyen tile-based játékokat igazából tudsz vele csinálni. Ezeket forgatni is lehet. Úgyhogy azokat tök jól lehet majd használni. Ehhez is van egy developer kit, de ugye még nincsenek meg a komponensek, úgyhogy fejleszteni már lehetne rá, mert van egy emulátor, amivel lehet ezt használni. De a komponensek azok még készülőben. Arra kérdésedre, hogy adtunk-e, szóval hogy mentünk oda kiadókhoz, és mondtuk ezt, hogy lehet erre fejleszteni, volt ilyen. A probléma, amiben ütköztünk, az az, hogy ezek a társasjáték kiadók nagyon gyakran, ami ez a legjobban értenek, az az, hogy kiadják ezeket az analóg társasjátékokat. Ugye nagyon gyakran nem is ők tervezik ezeket, igen, a játékokat. Hát rajta van a doboz nevén itt, ha most, igen, nem tudom. Jó, hirtelen nem látok, de igen, van egy-két ilyen. Ott van. Prohis, meg a Rhino Hero, és általában rajta van az alkotónak a neve. Igen. Szóval megtalálják az alkotót, akinek volt egy baromi jó ötlete, és akkor segítenek azt olyan formába önteni, amiben a saját piacuk számára ezt nagyon jól el tudják adni, és ugye nagy számban ők ezt le tudják gyártatni. Viszont ők általában nem nagyon foglalkoznak digitális dolgokkal, pont ezért nem is nagyon értenek hozzá. Úgyhogy szerintem egyre jellemzőbb egyébként az, hogy a kiadók vagy saját maguknak, de inkább van pár olyan cég, aki készít portokat, hogy megcsinálják az analóg játékot telefonra. Uh-huh. Még észrevették azt, hogy a társasjátékok egyik nagy problémája az a szabály. A szabályok megtanulása. El kell olvasnod egy nagy füzetet, jó esetben nem olyan nagy, és értelmezni kell, és aztán meg kell tanítani másokat is, igen, erre. Viszont, hogyha telefonra megvan ez a játék, ugye olcsóban meg tudod szerezni, van benne egy interaktív tutoriál, ami elmondja neked, hogy kell, szóval nem akkora befektetés számodra az, hogy megismerd ezt a játékot, és észrevették azt, hogy több esély van rá, hogy még több ember meg fogja venni a játékot, hogyha először letölti ezt a digitális appet. Szóval igazából vannak még ezek a cégek. Viszont számunkra meg egyelőre az a probléma, hogy mi oda mehetünk, hogy nekünk van egy ilyen tök jó dolgunk, de az ő piacuk azok igazából a vásárlók. Ők azt látják, hogy ezek a vásárlók megveszik, nem tudom átlagban mennyibe kerül egy társasjáték, mondjuk 12 ezer forintot. Igen, 15-öt akartam mondani. Körül megvesznek egy társasjátékot. És amikor mi azt mondjuk, hogy hát ez azért drágább lenne. Uh-huh. Ugye főleg az, hogy mentünk nagyon abba az irányba, hogy mi egy ilyen PlayStation-szerű valamit szeretnénk, úgyhogy olyasmi árat is mondtunk, ami kb. Annyiba kerül. Elképzelésünk nem volt, hogy hozzuk azt ki, de hogy ezt mondtuk, hogy ezt szeretnénk. És arra is azt mondták, hogy társasjátékért ennyit nem fognak adni az emberek. Szóval még mi nem tudjuk azt bebizonyítani nekik, hogy erre van piac, és ezt meg fogják venni, addig ők sem nagyon hajlandóak ebben energiát fektetni. Uh-huh. Nyilván, mert akkor el kell venni valahonnan. Hát igen, máshonnan. Itt ugye ami a ti fegyveretek lehet, vagy nem tudom ezt, hogy mondjam, az, hogy minél többen kipróbálják, és terjed a híre. Pontosan. És akkor látják üzleti oldalról is, hogy ja, hogy a fiataloknak, a középkorúaknak, vagy az időseknek tetszik ez a technológia, és akkor elgondolkoznak azon, hogy akkor érdemes lenne rácsinálni valamit. Össze-visszaugrálunk, de akkor itt, aha, kérdezném meg ezen a ponton, hogyha valaki Atmót próbálna, akkor azt hogy van lehetősége? Instára ki szoktad tenni például, hogy hol vagytok? Facebookon tenni, hogyha megyünk valahová, vagy ha van valami, de egyébként engem is megkereshet, és akkor beszélhetünk róla. Főleg most, hogy az üres játék, az egy tutoriált csinálunk, hogy ne kelljünk ahhoz, hogy tudják az emberek a szabályokat. Most azért így tesztek is vannak. Szóval, hogy direkt keresek embereket, akik kipróbálják, és megnézzük, hogy mennyire működik az, amit csináltunk. Tehát akkor valahol van egy felállított Atmo, és akkor, igen, tegyük föl, hogy neked az nagy segítség lenne, hogyha mondjuk valaki meghallgatja ezt a podcastot, nézők, hallgatók közül jönnek négyes csoportok, barátok, és akkor azt mondják, hogy akkor tudnánk jönni kedden, akkor arra, aha, kedre 10 csoportot te összeszervezel, aha, az már 40 ember, aha, és mindenki játszik mondjuk 10 percet, aha, te meg tudsz jegyzetelni, pontosan, meg ki tudod őket kérdezni. Aha. Igen. Ez az, amit ugye robotokkal nem lehet megcsinálni, meg programmal, hát, tesztelő programmal, itt nagyon fontos nyilván az emberi visszajelzés. Igen, igen. Visszaugorhatunk a külföldi egyetemre. Külföldi egyetemre. Na, mit mondtál először? Stockholmot? Helsinki. Nem, először Helsinkit. Na, milyen Helsinkiben egyetemre járni? Fogad, nekem olyan nagy élmény volt. Miben más, miben ugyanolyan, miben teljesen váratlan vagy szokatlan,
kíváncsi vagyok, mondd, mert nekem hát, fogalmam sincs. Ugye én abból indulok, hogy én budapesti voltam, én budapesti vagyok. Úgyhogy amikor itt a BME-re jártam, akkor azért nem kolis voltam, ott hallattam, bejártam az egyetemre, nem volt annyira kapcsolatom a többi egyetemistával. Én azt éltem át, hogy azt hiszem, hogy 600-an kezdtük, nem volt túl személyes, pont azért az oktatás, ilyen baromi nagy termekben voltunk, ugye nincsen szoros kapcsolatunk a tanárokkal. Egy idő után a gyakorlatokon szerintem ez jobb lesz, de hogy ott se annyira, mint amennyit mondjuk tapasztaltam Helsinkibe. Ott nálunk az volt, hogy szerintem olyan 8 diákra volt egy tanár. Wow. Hát ez így nagyon fontos volt. Ugye ott engem baromira meglepett az, amikor az óra végén azt mondja a tanár, hogy remélem, hogy mindenki megértette azt, ami ma volt, hogyha maradt kérdés, akkor most nyugodtan gyertek hozzám, de egyébként ez az irodám, bármikor gyertek be, hogyha kérdés van, vagy valami. És hogy így tényleg azt éreztem, hogy neki ez így fontos, hogy mi ezt így megértsük. Nem az, hogy csak le van adva az anyag, hanem hogy reméli, hogy eljutott. Igen, igen. Lehet, hogy ez abból is jó, hogy ez már MSC, és akkor lehet, hogy be tud vonzani diákokat, akik aztán ott maradnak vele kutatni. Ez is benne lehet, de hogy nekem ez baromi érdekes volt. Akkor tudod azt, hogy amikor a BME-n ügyeket intéztem, akkor ott azért voltak negatív élményeim, hogy én vagyok a hülye, hogy nem értek bizonyos dolgokat, meg hogy nem érek oda, amikor nyitási idő van, meg nem tudom, mert hogy annyira sokat nincs azért nyitva az a hely, ahol az ügyeket intézni kell. És tudod, a beiratkozáskor bementem az egyetemre, ahol már időpontra mentem, nem volt semmi sor, leültettek egy fotelbe, kérdeztek, hogy kérek-e kávét, teát, vizet. Nem értettem, hogy most vagy összetévesztenek valakivel, szar. És akkor így alá kellett írnom pár papírt, kicsit meséltek, kaptam egy kis prospektusokat, hogy milyen Helsinki, nem tudom, mit érdemes itt csinálni, itt az egyetemen milyen, nem tudom, társaságok vannak, csapatok, ahol jelentkezni lehet, és akkor mondták, hogy hát valószínűleg így nem sokat akarsz majd idejönni hozzánk, meg nem tudom, de mi tökre örülnénk, hogyha így évközben is így bejönnél, elmesélnéd, hogy mi van veled, hogy érzed magad. És így annyira zavarva voltam, hogy így most így, most mi van? Most mi történik? Aha. Meg ugye azt, hogy mondom, én budapesti voltam, itt a városban laktam, ott meg ugye volt egy saját kampusz ennek az egyetemnek, egy ilyen félszigeten, úgy hívják, hogy Ottaniemi. És csak diákok laktak ott, kb. Erdőszerűségben laktunk. Kiláttam a tengerre, ami egy ilyen kisebb öböl volt egyébként, arra így kiláttam az ablakomtól, kb. 30 méterre volt tőlem, télen az befagyott, úgyhogy fogtam egy korcsolyát, amit ingyen vettem fel az ilyen recycle centerből, hogy akik diákok elmennek, ott hagyhatnak cuccokat, amiket nem akarnak elvinni, azokat mások ingyen felkaphatják. Volt egy korcsolyám ingyen, és akkor azzal reggel felkeltem, lementem, leültem a stégre, felkötöttem a korit, és kimentem a tengerre korcsolyázni. Wow! Tehát ilyen... Ja, baromi jó volt. És ugyanúgy néz ki ott egy tanóra, ugyanolyan az órarend? Hogy kell ezt elképzelni? Érdekes volt, mert azt úgy emlékszem, mert olyan tiszták az élményeim, hogy nem két fél év volt, hanem négy részre volt osztva az év, és akkor megvolt, hogy voltak olyan órák, amik nagyon hasonlók az itteniekhez, hogy van, mint amilyen gyakorlat, meg előadás, és akkor bejársz rájuk. Viszont vannak olyanok is, amik ilyen sok kreditesek, és akkor van egy olyan negyed év, hogy csak arra jársz, csak azt csinálod, és nagyon gyakorlati. Tehát ez egy projekt, vagy? Igen, projekt. Szóval például volt egy olyan óránk, hogy a Strategic User Centered Design. És akkor tudnod, mindenféle alapot tanultunk, hogy így hogyan tudunk ötletelni, hogyan beszélgessünk emberekkel, hogyha valamire kíváncsiak vagyunk, hogyan találjunk ki ötleteket, hogyan teszteljük azokat az ötleteket. És akkor ehhez ők találtak egy céget, aki jelen esetben a gyermekkórház volt Helsinkiben, amit azt hiszem, hogy 2018-ban nyitott, akkor 2014 volt, és hogy 2018-ban majd nyit egy új gyermekkórház, és hogy ahhoz kéne új ötletekkel előállni, hogy tudnák ott jobban érezni magukat a betegek meg a szülők. Azt a mindenit. És akkor mi bejártunk a kórházba, és beszélgettünk a szülőkkel, a betegekkel, hogy így hogy élik meg a mindennapjaikat, és hogy így hogyan lehetne nekik egy kedvezőbb kórházat építeni, vagy hogy mi szükséges egy... Én most itt kicsit lefagytam, tehát ez annyira ilyen utopisztikus, hogy tudod, ezt így, hallom ezt a sztorit, hogy persze, igen, filmekben van ilyen. És akkor ők már 2014-ben azt mondják, hogy lesz itt 4 év múlva egy kórház, és akkor a beteg
user experience, ez most nagyon hülyén hangzik, hogy kérdezzük ki a betegeket, hogy mire van szükségük, mi az, ami most jó, mi az, ami a jövőben jobb lenne, és akkor a következő kórházat már annak a függvényében tervezzük, építsük, alakítsuk ki, hogy akkor hogyan lesz annak jobb, aki bent van. És hogy ezt azért az ott dolgozók, akár orvosok nem úgy élték meg, hogy ez egy, most miért zavartok? És miért jöttök be, annyi dolgunk van, annyi problémánk van? Nem. Szóval, hogy ők ennek örültek. De ugye ezzel nem azt akarom mondani, hogy Magyarországon ezekkel az emberekkel van gond, akik ott dolgoznak. Azt gondolom, hogy baromi jó, más az élet Helsinkiben vagy Finnországban, hogy nyugodtabbak az emberek, nyitottabbak más dolgokra, mert nem stresszelnek, azt gondolom annyit, és ez nekem nagyon tetszett. És ugyanúgy mennek bulizni? Hogy akkor suli után megbeszéljük, és a este tali, vagy mondjuk ilyen németesek, hogy 3 hétre előre kell egyeztetni? Nem, járna bulizni. Járna? Olyan szempontból más a buli egyébként, legalábbis így abban a társaságban, amiben így én kerültem bele, hogy ők inkább házi bulisztak. Inkább így együtt ittak a szobában. De ilyen milyen típusú az amerikai filmes típusú papírpoharas házi buli? Olyan szemben amerikai, tudod, ilyen piros műanyag poharas, amivel birpongozni lehet. Mert ugye a lakótársam volt az egyetemen ilyen birpong szakosztály, aki egyébként pénzt kapott az egyetemtől. Ezt nem mondott komolyan. De az egyetem vett birpong asztalokat, tárolták őket, voltak birpong versenyek. Jó, ezt nem hiszem el. Jó, elhiszem, de nem hiszem el. Komolyan. És velük laktam. Birpong szakosztás egy egyetemen. Úgyhogy voltak ezek a birpongból jövő ilyen piros poharak, nem tudom. És ami nagyon érdekes, hogy ők így, hát a finnek szeretik az alkoholt, szeretnek inni. Nem úgy, mint itthon ők, úgy tényleg megisznak mindent, ami van. Legalábbis én ezt tapasztaltam ott. Figyelj, nagy formai rajongó vagyok, Kimi Räikkönen. Igen? Igen. De várj, és kiderült, hogy van egy hollap, egy finn oldal, ahol össze vannak szedve ivós játékok. És tudom, lehet így randomra kérni, hogy na, mondj nekünk egy ivós játékot. És akkor az egyik srácnak a nagy kedvenc az a játék volt, hogy le kell rakni sorba 6 poharat. Mindegyikbe töltünk valamilyen piát. Van egy dobókocka, körbe megyünk, mindenki dob egyet. Dobtál egyet, kidobtál egy számot, dobtad a kettest, meg kell inni azt, ami a kettesben van. Következő is dob, hogyha újra a kettes jön, és üres a pohár, akkor töltenie kell. És ez a játék. Édes Istenem, ez azért nagyon durva. Olyan, nem tudom, kultúrsok most így pár percben, hogy így nem hiszem el, de elhiszem, csak fura hallani. Hú, hát meg amit nem is mondtam, hát a sauna. Az tényleg alap. Az nagyon-nagyon alap. Az baromi alap. Szóval az, hogy vannak ilyen public szaunák, hát minden házban van szauna. Ugye a jobb helyeken, a lakásokban is van. De hogy az utcán van public szauna, és van olyan, ahol az utcán ülnek egy szál törülközőbe, így a férfiak is ott kint söröznek. És akkor tudod, így gőzölnek, mert amúgy télen viszonylag hideg van. És tényleg kiszaladás a szaunából bele a jeges vízbe, vagy a hóba? Vagy? Van, nekem ilyen nem volt ilyen élményem, de hogy van ilyen. Nekik van egy mondásuk, vagy egy szavuk, ez a sisu. És ez az ilyen, azt szimbolizálja, hogy ők így bevállalnak dolgokat, meg megcsinálnak dolgokat, meg erősek. És akkor ez is, amikor ilyen sisu dolog, amikor kijönnek a szaunából, és beugranak a jeges vízbe. Azt rohadt. Tehát nekünk is az volt a kampuszon, hogy ott lehetett bérelni a házban szaunát, és akkor minden csütörtökön, nem tudom, 4-től 6-ig, amilyen volt a szauna. És akkor olyan szempontból más a szauna, mint itthon, hogy nem az van, hogy beülök az uszodába mindenkivel együtt, hanem oda megyek a barátaimmal, viszek egy pár üveg sört, egy pár dobos sört, és akkor azt a zenét hallgatunk, megiszogatjuk közben, szóval ilyen furcsa. Ez egy közösségi program igazából? És akkor mit tudom én, akár lehet, hogy az egyetemi projektet beszélitek át, vagy azt, hogy hova mentek mondjuk hétvégén kirándulni, vagy igen, ilyesmi. Igen. És hogy az, hogy a mesztelenség is azért ott egy más dolog. Szóval a szaunában mindenki mesztelenül van, mondjuk a lányok meg a fiúk általában külön vannak. Valószínűleg, hogyha ismerősök, akkor nem, de egyébként hivatalosan külön szoktak lenni. Fú, de nem tudom elképzelni. De most voltam még Helsinkiben 2 hónapot az Atmo miatt egy ilyen accelerátor programban, ugyanott ottani emiben, és akkor ott volt az, hogy első nap elvittek minket szaunázni ott a saját szaunájukba, és akkor mondták, hogy akkor menjünk ki egy kicsit hűselni.
És akkor így nem mindenki vett magára terül között, hanem így full mesztelenül így kimentünk, és akkor itt adott így jöttek az autók, és ez így nem probléma, hogy nem, ez itt normális. És akkor így kint állsz, jó, nem egy forgalmas utca, mert tényleg ott a kampuszon van, hétvégén volt, alig voltak, de azért egy-két ember ment, meg autók, és akkor ott állunk ilyen semmiben, egy sörrel, valaki így cigizik. Ez ilyen nagyon-nagyon fura élmény, de baromi érdekes, és tök jó szerintem. Wow, azta. Na és akkor ezután meg Svédország, Stockholm? Ez egy Svédország. Mennyiben ugyanolyanok az északiak, és mennyiben nem? Én nem ismerek északi embereket, szerintem se finn, se svéd ismerősöm nincsen, nem is nagyon beszélgettem még velük. Hát én azt tapasztaltam, hogy a finnek csendesek volt, főleg a fiúk nem annyira könnyen oldódnak fel, de aztán, hogyha feloldódnak, akkor tök király minden. Főleg, hogyha isznak, akkor nagyon hangosak is lesznek. De hogy mindenki baromira segítőkész. Szóval, hogy nem biztos, hogy rád néz, meg rád köszön feltétlen az utcán, de ha nyár van, akkor onnantól a buszsofőrnek is köszönnek, mert olyan jó kedvük lesz. Wow. Egyébként nem. Ja, hát akkor ők érzik azt, hogy sötét van és persze, hideg? Szerintem ők érzik azt. Hozzá vannak szokva, de van különbség a viselkedésükben szerintem. Uh-huh. Stockholm az azért volt nagyon érdekes, ott kevesebb időt töltöttem, úgyhogy arra mondtad, hogy fél évet. Jó rálátásom, de... Hát, hogy milyen volt ott is egy óra? Hogy az egyetemen már az első nap oda jöttek barátkozni az emberek, baromi nyitottak voltak, és elhívtak, nem tudom, sörözni utána. Szóval tényleg nagyon nyitottak voltak, nagyon jó élmény volt. Nekem annyiban volt negatív egy picit, hogy ugye Helsinki-ben a kampuszon laktam, és akkor Stockholmra kitaláltam, hogy én most a várost akarom kipróbálni, ott akarok lakni, és én minden áron meg fogom találni magamnak a belvárosi kis albérletet. Úgyhogy ez sikerült is, viszont nyilván csak nekem, mert hogy ez nem volt egy annyira könnyű task. Úgyhogy a többiek elfogadták az egyetemtől az albérletes dolgot, ami pont ilyen felújítások miatt így baromira kim volt a városból, nagyon-nagyon messze. Úgyhogy én teljesen kiszorultam ebből az egyetemes közegből, és ott kicsit ilyen magányosabb volt, ami nehezebb volt dolgokat csinálni. Főleg úgy, hogy ugye pénzben is kicsit problémásabb volt, így az itthoni pénzekből, amit ugye a szüleimtől kaptam, volt egy kis ösztöndíj, és abból így tök jól meg tudtam élni, viszont ez nem az volt, hogy így jó szívvel költöttem bulira. Hát elhiszem, hogy egyik legdrágább ország Európában azért. Igen. Viszont, ja. És a város egyébként, tehát olyan tekintetben, hogy oké, nem annyira sikerült akkor úgy közösségi életet élni, meg barátkozni, de maga a város az milyen? Mondjuk Budapesthez képest. Nagyon szép épületek vannak, nagyon jó, hogy a közelben van a tenger, van víz, és az emberek a közelébe is tudnak menni, tudnak hajókázni, kis szigetekre elmenni, tök jó múzeumok vannak, koncertek is tök jók vannak, de nekem mindig hiányzott az, hogy Budapesten, nem tudom, biciklivel, kocsmára lehet menni, emberekkel tudok találkozni, az utcán le tudok ülni. Ugye nyáron baromi jó, sokáig világos van, most már tök meleg van, de hogy ez azért egy rövid idő. És én Stockholmban nem is abban az időközben voltam igazándiból. És ez azért mindig hiányzott Budapestről. Ez a Budapest sokkal nyüzsgősebb, sokkal több dolog történik. Tehát, hogyha akkor az északi országok közül választani kell, jól értem, hogy a finneknél jobb talán? Vagy csak az élmény volt jobb? Szerintem az élmény volt maga jobb. Nem tudom azt mondani, hogy Helsinki-be jobb lenne élni, de ott baromi szép volt, annyi természet volt, hogy valami elképesztő, annyira jó volt ott így biciklizni össze-vissza. Nyáron meg tényleg az, hogy éjszaka is süt a nap. Nagyon jó élmény volt, de hogy Stockholm se volt rossz, csak volt egy ilyen negatív szájíze így kirakult körülmények miatt. És akkor utána mentél Eindhovenbe, az első ország, ahol én is voltam, igen. Hollandia. Én imádom a hollandokat. Nem tudom, hogy neked én milyen élmény volt. Nagyon nagy felszabadulás volt így azután, mert ott ugye olcsóbbak voltak az árak, ott jobban eljártunk. Csak mindig esik az eső. Emberek, amúgy alig esett az eső, amikor ott voltam. Nagyon aggódtam, hogy sokat fog, de nem volt ez akkora vész. Szóval, hogy nyáron voltam, tök jó idő volt. Ugye az albérlet, ahol laktam, az is olyan volt, hogy rajtam kívül még öt ilyen diák lakott, hasonló korú, hasonló stílusú, akikkel így nagyon-nagyon jól éreztem magam. Szóval az, hogy az a fajta ház, vagy lakás, vagy apartman, ami így,
Hát látszik, hogy hatal laknak benne, és senki nem érzi azt, hogy neki kéne feltakarítani. Aha. Jó, koszos, romos, minden, de hogy megvolt a hangulata. Akkor volt, tudod, egy kis kertünk, ez nagyon tetszett egy Hovenben, hogy így a legtöbb háznak, ami nem egy, tudod, egy sok emeletes ilyen társasház, van egy kis kert, ahova ki lehet ülni, és akkor ott volt még grillezgetés esténként, kis sörözgetés. Nagy grillezők a hollandok, egy kicsit süt a nap, azonnal mindenki rohan ki a természetbe. Izével, pokróccal, hogy hívják ezt, piknikkosárral, mobilgrillel, izé és más ütnek addig, amíg ja, jó idő van, nehogy essen az eső, izé. De ami a nagyon furcsa bennük, hogyha meg elkezd esni az eső, akkor megint nem lesz ilyen életfájdalmuk, érted? Hanem azt mondják, hogy hát most esik, akkor befejezzük, akkor csinálunk mást. Tehát, hogy nekem ezt tetszett leginkább Hollandiában, hogy ilyen mindenben meglátják a lehetőséget, meg a jót, meg a pozitívat, és hogy ők tipikusan az a népség, hogy hát arra nincs hatásom, hogy esik az eső, azon most nem fogok pörögni, keresünk valami más programot. Ja. Meg nem is tudom, hogy ki mondta nekem így arra, hogy majd így, hogy nézzek így a holland emberekre, meg főleg a munkában, hogy így ők mondták azt, hogy igazából így amit nem mersz megkérdezni, arra így biztos nem lesz a válasz, mert nem fog megtörténni, de hogy bármit megkérdezhetsz, próbáld meg, és simán lehet, hogy igen lesz. És azt, hogy tényleg nagyon direktnek kell lenni. Hát ők a legőszintébbek. Mindent, meg fogják mondani a véleményüket, meg hogy mi lesz, mi nem lesz. A legőszintébb emberek, akikkel találkoztam, és annyira őszinték, hogy nekünk az már ilyen bántónak hathat, ilyen igen, fura volt néha. Fura, mert ő tényleg azt mondja, hogy például tegyük föl, hogy mi tényleg barátok vagyunk, úgy rendesen ez a napi sörözéses szinten, és akkor azt mondom neked, hogy fú, hallod, ez a póló szerintem nem áll jól. És egy holland ezt így simán megmondja neked. És a másik nem azt mondja, hogy ne legyen már paraszt, hanem azért mondja, mert ezt gondolja, és neked jót akar, hogy esetleg, ha egy másik pólót húznál, az lehet, hogy jobban állna. De közben rögtön azt is mondja, hogy de amúgy őt nem érdekli, hogy mások mit gondolnak róla, csak ezt a véleményét most megosztotta veled. Kezdesz vele akármit. Igen. Te kedves ismerősöm, egy nagyon kedves barátom kint él már évek óta, és ő mondta, hogy Utrechtben laknak, Anita mondta, hogy valamikor jött vele szembe egy ismerős az utcán, de csak így random. És akkor így Anita megörült neki, és akkor így mondta, hogy szia, hogy vagy, Mizu? És így, hello, szia, most nagyon sietek, nincs időm veled beszélgetni. És ment tovább. És ezt nem azért, mert hogy paraszt, hanem a hollandok ilyenek, neki most nem volt ideje beszélgetni. Valamilyen szempontból egy pozitív dolog. Szerintem is. Hogy úgy történnek a dolgok, ahogy jó. Senki nem nyeli el magában így. Igen. Láttad az új pókembert? Nem? Akkor nem spoilerezek. Van benne egy, hát ugye Európában játszódik az egész, és van egy nagyon picike ilyen holland blokk, és 100%-ig igaz. Tehát, hogy olyan dolgok... A sztereotípiek benne vannak. Igen, de hogy olyan abszurd dolgok, hogy így tudod, megnézed, és mint vígjáték így röhögsz rajta, és én nekem így fülig ért a szám, mert olyan, azt hiszem olyan ismerősökkel voltam, akik nem voltak mindannyian Hollandiában még, és mondtam nekik, hogy ez nem azért vicces, mert vicces, ez azért vicces, mert ilyenek a hollandok. Szóval, igen. Na, figyelj, és akkor hazajöttél vissza, Magyarország, Budapest, és akkor az Atmónak az első sorát, azt így... Ez hogy nézett ki? Alapvetően nagyon az volt, hogy akkor munkát kellett keresni. Ugye én főképp azért jöttem vissza, mert a barátnőm az Budapesten volt, és volt még egy fél év az egyetemen, és akkor vele úgy megbeszéltük, hogy akkor én most hazajövök fél évet, addig próbálok keresni valami munkát, ha nem, akkor nem, és aztán keresünk külföldön valamit. Na, azóta itt ragadtunk. De hogy akkor én nagyon kerestem, hogy mit tudnék csinálni. És egy kicsit ilyen elkeserítő volt, hogy olyan érdekes dolgokat csináltam az egyetemen, és hogy így egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy akkor most milyen munkát csinálják, amilyen izgalmas vagy érdekes tudna lenni. Úgyhogy mindenfélét keresgéltem. Meg közben ugye gondolkoztam azon, hogy a Philipsnél tök jól sikerült ez a munkám, ez a lámpás társasjátékos dolog. Ott ez így azért nem ment tovább, mert hogy nem láttak igazából, nem igazán érezték, hogy mi a termék ebbe, vagy hogyan lehetne ezt értékesíteni, mert tényleg volt egy, nem tudom, egy 5000 forintos társasjáték, és ahhoz 9 lámpa, vagy 10, most nem emlékszem pontosan, 9 vagy 11 lámpa, amit fel kell rakni, ami jó van drágább, és akkor azok villognak. És hogy baromi jó, tökre élvezték az emberek, de hogy ezt nem tudom berakni egy dobozba. Uh-huh. Úgyhogy ők ezt így nem akarták folytatni.
Én viszont gondolkoztam rajta, hogy hogyan lehetne egyébként folytatni, mert tényleg akkor tök jó lenne valami olyasmit csinálni, ami tényleg így izgat engem, és motivál, és élvezném csinálni. És akkor igazából beszélgettem a Gáborral, aki egyébként gimiben volt az osztálytársam. És azért őt is így nagyon érdeklik ezek, vagy érdekelték ezek a digitális dolgok. De mellett ő meg egy ipari formatervező, mint nagyon ügyes srác. És neki meséltem erről, és kérdeztem, hogy amúgy tudom, hogy vannak ilyen mindenféle mentor programok, ahol nem tudom, ilyen preakcelerátor programok, ahol kis innovatív ötleteket el kell mondani, és ha tetszik nekik, akkor segítenek megvalósítani, kapunk rá pénzt, irodahelyet, nem tudom, hogy így nem lenne kedve így becsatlakozni, hogy ezt így együtt valahogy csinálnánk. És mondta, hogy de, tök jól hangzik. És akkor elkezdtem jelentkezni mindenféle ilyen helyekre, az egyik a kicsen Budapest volt, ahol egyébként most is dolgozom mellette. Ott még mindenfélebe volt annak idején egy talentprogram nevezetű dolog, aminek a lényege az volt, hogy fél éves programba tudtál bekerülni, és akkor kaptál 1 millió forintot arra, hogy alkatrészeket vegyél az ötletedhez, mentorokat, irodahelyet, tudom, számítógépet, hogyha az nem volt, szóval alkatrészeket, eszközöket. És akkor oda mi bekerültünk. Az sem volt egyszerű egyébként, mert kicsit azért bereklamáltam magunkat oda. Mert először az volt a feedback, hogy ők nem látják, hogy ebben mi az innovatív, vagy ez miért jó. De hogy látták, hogy egy jó projektjeink voltak, meg érdekes dolgokat csinálunk, behívtak, hogy menjünk be egy ilyen hackathonra, és akkor becsatlakozhatunk másik csapathoz. És akkor én oda mentem, és elmondtam, hogy már pedig szerintem ez ezért jó, és ezért király, és nem tudom. És valahogy eljutottunk odáig, hogy hát jó, végül is, akkor így az éjszaka alatt, akkor ti próbáljátok meg kitalálni, hogy hogy lehet ebből egy terméket összehozni. Mert tényleg nagyon halvány volt a dolog annyi, hogy társas játékok és fények. És akkor valahogy így a másnap reggelre a Gáborral közösen előrukkoltunk azzal, hogy jó, akkor mi lenne, csinálnánk itt tényleg egy újfajta konzolt, detektáljuk a különböző társasjátékos komponenseket, levetítjük a játék tábláját, ami így változhat is, és ugyanazokat a komponenseket lehet használni sok játékhoz. És akkor ez így mindenkinek baromira megtetszett, és bekerültünk ebbe a programba, úgyhogy ott volt ez a fél év, amíg az első prototípust igazából így megépítettük. Fél év alatt össze lehet ezt rakni? Hát valamennyire. Hát úgy azt nem mondom, hogy játszottak is vele a demo day-en. Aha. Mert az volt, hogy már működött egész jól, de valamit elkutyultunk szerintem a demo day előtt. Úgyhogy volt bang, nekem volt egy pitchem, egy előadásom arra, hogy mi ez az egész, és akkor így mondtam a végén, hogy csak egy bökkenő van, hogy most nem annyira működik. De meg lehet nézni, csak így eldobtad a kockát, és ott egy ilyen 15 centivel odébb rakott dolgokat, meg villogott, meg nem tudom, szóval nem volt ez igazi. Uh-huh. De hogy a hangulat az szerintem átjött, mert volt egy ilyen tök jó kis sátor építve, az így tök jól be volt világítva a hangulatfényekkel, szóval így lehetett nézni, hogy mi történne, csak úgy játszani még nem annyira lehetett vele, meg kicsit lassú volt. Uh-huh. És akkor ilyen tök pozitív volt, hogy ők hagyták, hogy így a program után is én oda bejárjak, hogy akkor már találtam magamnak valamilyen állást, és akkor ott mindig olyan 4 körül onnan eljöttem, átmentem a kibuba, wow. Ott pedig folytattam azt, hogy ezt így tovább fabrikáljam, csináljam. Ezt nem tudtam, hogy meló mellett. Ja. Úgyhogy akkor az Gáborral még így folytattuk, és akkor egyszer nyílt egy ilyen állás lehetőség a kibuban, amire akkor úgy gondoltam, hogy nekem ez így eléggé megérni, hogyha hagynák akkor is, hogy így szabadidőmben meg este foglalkozzak az Atmóval, akkor miért nem lehetnék át oda dolgozni, utazni, csak el a kettő között, és akkor ez így meg is valósult, aztán azóta így ez megy. Uh-huh. Tehát akkor a következő lépés az, hogy ilyen eszközök, tokenek, kockák szintjén szintlépés jön. Igen, az jön. Az jön. Ahhoz valami különleges hardware van szükség egyébként, nincs vagy a szoftver? Alapvetően úgy nagyjából megvan hozzá a szoftveres háttér, meg a, szóval tudunk detektálni ezeket. Annyi, hogy kicsit bonyolultabb, szóval egy több minden, szóval ez most nem csak annyi, hogy egy kockára rakasztok egy matricát, hanem igen. Több anyag kombinálásából. Azt mondjuk el, úgy néz ki egy kocka, hogy piros, sárga, kék? Hogy van? Most annyi a kocka, hogy fekete kockák, és fehér ikonok vannak rajta, vonalpont, négyzet. Jaj, igen. Most olyan. Igen, bocsánat. És igen? A következő az vagy hasonló lesz, vagy teljesen ilyen üres lesz, egy fekete kocka, amin igazából te nem látod azt, hogy mi van rajta, mert amúgy mi azt tapasztaltuk,
hogy van, akit meg is zavar, hogy ezen a kockán vannak dolgok. Mert próbálja őket párosítani a játékbeli szerepével, ami le van vetítve egyébként. Igen. És arra gondoltam, hogy kipróbálnánk azt, hogy teljesen üres a kocka, és csak akkor biztosan azt figyeli az ember, ami a játékbeli szerep, és nem próbál memorizálni. Én ezek teljesen... Nagyon nem vagyok képben, hogy teljesen üres kockát. Hogy tudod megmondani, hogy az neked üres. Neked üres, de... az akkornak nem üres. De mi? Az milyen? Infra, vagy... Hát olyan technológia, igen, infrát is használsz, meg olyan anyagokat, amik vagy elnyelik, vagy nem nyelik el, attól függően. Ja, hogy ilyeneken kell. Aha. És akkor tudod azt, hogy ezeket már ráragaszt, vagy hogy erősíted rá a kockára, hogy csinálod meg ez már... Ez a, bocsánat, hogy hívják a kollégádat? Gábor. Gábor, tehát ez már ilyen a Gábor része, ez a formatervezés, anyaghasználat, stb. Oldal? Alapvetően igen. Igen. Mert gondolom, ő tanult ilyeneket, hogy fényelnyelő anyag, fényvisszaverő. Ezt nem annyira, ezt inkább én kísérleteztem ki. Őszintén inkább abba fog tudni segíteni, hogy ez hogyan lesz ott a kockán, hogyan lehet ezt legyártani, hogyan lehet megcsinálni. Wow. És akkor erre a kockára tud akár rávetítődni egy ikon, hogyha valakinek tényleg szüksége van arra, igen, hogy... akár a kockára, akár a kocka mellé, hogy ez most is van egyébként, meg lesznek ugye tokenek, amik nagyobbak, amire tényleg lehet már vetíteni, ami tök király lesz. Fú, én most gondolkozom, hogy nekem van-e olyan forgatott anyagom, amiben Atmó van. Azt tudom, hogy szerintem a T-Systems YouTube csatornán van valamennyi, de hogyha valaki mondjuk videón meg akarja nézni az Atmót YouTube-on, van olyan anyag, amit tudnál ajánlani? Van egy nagyon régi honlapunk, amin van egy videó. Ez nem a legújabb Atmó van, hanem egy régebbi. Viszont ez az űrhajós játék, meg a Bankből is egy-két másodperc így rajta van. És az oldal címe, hogy vagy atmo.hu egyébként, vagy atmo.games. Jó, ezt majd le fogom írni a videó alá. Sokat említetted a Banget, és nekem féli meddig elmesélted, hogy sikerült őket megkeresni, mert én emlékszem, hogy megkérdeztem, hogy te figyelj, és ez így legálba van a Bang? Az Atmón? Ezt a sztorit még... Az hogy ez hivatalos, ez nem hivatalos. Hát nem úgy, nem, tehát az nem egy forgalomban lévő dolog, de hogy te sikerült megkeressed a Bang... A Game Club ebben nagy segítségemre volt, vagy segítségünkre volt, szóval ők kötöttek igazából össze ezzel a kiadóval. Akik ugye olaszok. Olaszok, igen. És akik válaszoltak nekünk, hogy baromi jó, tök jó, szívesen beszélnének, és akkor egyszer össze is jött egy Skype beszélgetés, amiben beszélgettünk róla, aztán voltunk mikint Essenben a játék kiállításon, és ott meg is tudták nézni, is tudták próbálni. Wow, és mit mondtak? Nagyon-nagyon tetszett neki. Ugye ő is ugye pont azt mondta, hogy találjuk ki, hogy akarjuk ezt használni, kinek akarjuk eladni, és akkor beszéljünk újra. Addig is ő nagyon örül, hogy ez így itt van. Nekik ez rekláma, még ehhez kell használni az ő társas játékukat. Amint nem, akkor nyilván az már egy másik téma, meg amikor elkezdünk ezért tényleg úgy pénzt kérni, akkor is beszéljünk. Addig is ő nagyon örül ennek, meg tetszik neki. És még a repülőgépen írt tutorial sztorit fejezzük be, hogy kikerült olyan helyre? Az Atmó. Az az érdekes, hogy ugye Los Angelesbe utaztunk. Ott hozott engem össze valaki a Two-Bit Circus nevű céggel, akik egy arcade-et csinálnak. De ez egy hatalmas hely, bárral, étteremmel. Ez a klasszik játékterem? Olyan szempontból nem klasszik, hogy szerintem máshogy néz ki, kicsit más embereket is céloz valószínűleg. Vannak a játékok, amik kapsz egy kártyát, fel tudod tölteni pénzzel, és akkor tudsz velük játszani, ahol vannak klasszik játékok is, de azért legtöbbjük ilyen újszerűbb. Van egy csomó VR is. De minden is ilyen, nagyon arra mentek rá, hogy multiplayer játékok legyenek, és nagyon érdekesek vannak egyébként közöttük. És emellett van azt hiszem 4 vagy 5 ilyen szabaduló szobájuk, de story roomnak is hívnak néhányat. És velük hozott össze valaki. Ennek az alapítója egyébként a Nolan Bushnellnek a fia, aki az Atari-nak az alapítója. Akkor ezért volt ismerős a neve. Aha. Ja. És hozzájuk köztem igazából ki, hogy elkészült egy tök új Atmó verzió, amit már arra szántunk, hogy ilyesmi helyekre lehessen kitenni. Strapabíró basztallal együtt van, és nagyon szerettem volna nekik megmutatni. És akkor össze lett hozva egy ilyen találkozó. És akkor ott jöttem rá, hogy igazából baromi jó lenne, hogyha ki lehetne próbálni ezen a helyen az Atmót,
és ahhoz meg valószínűleg tök szükséges lenne, hogy legyen egy tutoriál, hogy ne egy embernek kelljen mellette állnia, hogy ezt csinálj. Úgyhogy én a repülőgépen gyorsan összedobtam egy tutoriált, közben a barátnőmön teszteltem, hogy ez így mennyire működik, segített. Kicsit szerintem halálra idegesítettem vele, de közben ez így alakult. Szerintem első hajnalban is, amikor ugye a jetlag miatt hajnali 3-kor már ébren voltam. Kipattan a szemed, mondta, igen. Hogy, hát figyelj, most úgy sem tudok aludni, lehet egy kicsit még ezt így folytatnám. Úgyhogy ezt úgy folytattam. Ugye össze is jött a megbeszélés, el is lett intézve, hogy akkor egy nyitva tartásra az így bent legyen, ez így este 6-tól 11-ig volt, este 11-ig. Hát, én először nagyon büszkén mondtam, hogy a repülőn csináltam egy tutoriált, nézzük meg, mit szól, nézzük meg, megértitek-e belőle. Hát nem, senki nem értette meg belőle, nem volt az igazi, és akkor jöttem rá, hogy basszus, ez nem lesz ennyire egyszerű. És akkor viszont tényleg az volt, hogy 6-tól 11-ig mindig oda mentünk, és elmondtuk mindenkinek, hogy mik a játékszabályok, hogy van, játszottak vele, és akkor az lett így a megegyezés a végén, hogy tökre tetszik nekik. Nem gondolják feltétlen, hogy ez 100%-osan ilyen helyre való ebben a formában, mert annyira mégse strapabíró, ennél erősebb kell, de hogy ki lehet próbálni. Csak legyen egy olyan tutoriál, amit megértenek az emberek, amin ugye azóta is dolgozom, de most már szerintem egész jó úton vagyunk. Plusz nagyon aggódnak rajta, hogy a különböző fizikális komponensek elvesznek, igen. Mert ugye még a jó indulattal is benne van az, hogy valaki ledobja az asztalról, lesodorja, eltűnik. És ez nekik problémás. Lehet, mert foglalkozni kell vele. Igen. Úgyhogy én ugye mondtam nekik, hogy most már elég sok helyen volt kint, és nem nincs olyan tapasztalatom, hogy elveszne. Nem azt mondom, hogy nem fog elveszni, mert na, totálisan benne van, hogyha valami el tud, az el is veszik. De hogy most az EFOT-on is kint volt 5 napig. Hát várjál, szerda, csütörtök, péntek, szombat, és még vasárnap is volt. Öt teljes napig, és reggel... Reggel hánytól? 8-tól? Délután 5-ig folyamatosan jöttek, mentek az emberek, igen. És mindig játszott valaki. Igen. Két 70%-os kihasználtság volt, mert azt tudtam mérni. Úgyhogy, és abban nincs benne az, hogy elmondják a szabályokat. Úgyhogy, ja, nagyon sokat használták. Nyilván voltak ott emberek, akik figyeltek rá, de szerintem annyira nem árul szemekkel nézték, hogy minden meglegyen. Nem. Szóval szerintem senkinek nem jutott eszébe elvinni, meg nem is történt olyan baleset. Nem. Szóval én azért bízom benne, hogy azért ezek a kockák tovább megmaradnak, mint amire ők számítanak. Úgyhogy ezt próbáltam pusolni. Úgyhogy, ha elkészül a tutoriál, minden rendben lesz, akkor ők kirakják, egy ilyen kis kártyaolvasóval, amivel lehet fizetni rá, és hát kipróbáljuk, hogy mi lesz. Uh-huh. Ami nekünk ugye egy nagy lépés lesz. Hát figyelj, amerikai, hogy hívják ezt? Amerikai, a szívitekbe egy amerikai bejegyzés, az nem rossz. Hát meg baromi jó érzés lesz, hogyha tényleg végre valahol tudják úgy használni, hogy valakinek jövedelmet termel ez a dolog. Ez nekünk nagyon pozitív lenne, hogy látjuk azt, hogy akkor van jövő, és hogy ez az irány lehet, hogy működőképes. Na figyelj, akkor én azt mondom most, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és használjuk ki itt a podcast végét arra, hogy elismételjük, hogy igazából te most nagyon szívesen tesztelnéd igazi embereken az Atmo tutoriált, meg úgy szükséged van visszajelzésre, ki kéne találjunk valami felületet, ahol akár lehet jelentkezni, és akkor jelentkező felületet, ha csinálsz, akkor én azt szívesen megosztom a videó alatt, és akkor én biztos vagyok benne, hogy sokan szívesen elmennének kipróbálni az Atmo-t. Jó, akkor ezt mindenképp megcsinálom. És hogyha olyan is hallgat bennünket. Közelebb egy kicsit. Olyan is hallgat bennünket, akinek van ötlet, hogy milyen játékot csináljunk az Atmo-ra, vagy esetleg ő tudna csinálni játékot az Atmo-ra, annak is várjuk a jelentkezését. Thank you.